kicsit erős, de amúgy nem rossz. Oké. Kicsit pihenek rá, egyébként fél óra alatt kell megenni. Úgyhogy bőven van rá időm. Amúgy csak 28 percet bír a kamera. Úgyhogy belenézünk. Ó, de jól néz ki. Hú, bakker, még orromat is csípi. Na, hát ugye még az első az csíp, de a második már nem, mert az erőssége az nem lesz annyira erős utána. Vajján ügyes. Hát igen, nem véletlen szállított. Hú, bakker. Nyelvem. Egy pillanat. Iszok ugyat. Jó, nem bírom, elnézést. Igen, nem bírom az erőset. Ez a kenyér viszont jól esik. Na. Jaj. Hú, bakker. Ez a gyomromnak. Kicsit olyan... csíp. Na mindegy, hát... Köszönöm, megnéztétek ezt a videót. Nem tudtam megenni, elnézést. Próbáljátok ki, lehet, hogy helyes erős paprikával nem ilyen erős. De nem tudom, annak még íze sincs, mondjuk ennek sincs. Na, sziasztok! De én mondtam, Kevike, hogy nem szabad mindent kipróbálni. Ugye, hogy mondtam? Nem fáj a gyomrom tőle. Hát akkor a szád. A szám az fáj. Na. Ez rohadt fáj.